Most még gyermekzsivajtól csendesek az iskolák, azonban pár nap múlva, szeptember 1-től megtelnek az iskolaudvarok, osztálytermek a fiatalokkal. Elkezdődik a tanítás. Pakson idén közel 280 első osztályos kisiskolás kezdi meg a tanulmányait, 60 tanulóval többen, mint tavaly. A Családbarát Önkormányzat kitüntető címet is viselő paksi önkormányzat ajándékkal készül az első osztályosok részére ezúttal is, mellyel az összetartozás érzését próbálják bennük elültetni és erősíteni. Kicsit erősítsük mind a szülőkben, mind a gyermekekben a lokálpatriotizmust, tehát azt, hogy milyen jó itt Pakson élni, és hogy milyen jó itt iskolába járni, milyen jó itt családot alapítani. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ezt a célunkat is meg tudjuk ezzel valósítani. A kisiskolások ajándékcsomagjában városi logóval ellátott székpárna, uzsonnás textilszalvéta, vászontasak, vásárlási utalvány található. Néhány idei újdonság is van benne, mint például a színes füzetcímkék és könyvjelzők. Pákolic István városi könyvtár közreműködésével és Kis Róbert, a Magyar Képzőművészeti Egyetem hallgatójának a rajzaival díszített könyvjelzőket találnak majd benne a kisiskolások. A paksi ajándékcsomagot minden első osztályos a tanévkezdés első napján megkapja az iskolájában. Paksváros önkormányzata iskolakezdési támogatásban is részesíti a családokat. Rendszeres nevelési segély mellett beiskolázási segélyt is igényelhetnek a rászoruló családok. A roma tanulók számára pedig tanulmányi eredménytől függően felzárkóztatási ösztöndíj kérhető. A fiataloknak kedvezményes diákbérlet is jár Pakson a helyi tömegközlekedésben elektromos buszok használatára.